csapatban 589 évünk van, az igazgatásban. Az 589 éves szakmai tapasztalat azt is mutatja, hogy rutinos, közigazgatásban jártas, felkészült szakemberek fogadják a székesfehérvári járási hivatalban az ügyfeleket. Dancs Norbert hivatalvezető pedig a pozitív szemléletet, és természetesen a szolgáltató jellegű munkamorált igyekszik meghonosítani. Különböző kérelmlapok vannak, ami most január 1-ével, akkor mennyi hivatalhoz kerültek. A központi hivatal az úgynevezett törzshivatal Székesfehérváron, a Honvéd utca 8 szám alatt található. Folyamatosan költöztek be a héten az irodákba a munkatársak, mindeközben az ügyfélfogadás is zavartalanul zajlott. Mind a törzshivatal Fehérvár tekintetében, mind pedig az okmányirodai épületünk tekintetében, mind pedig a járásunk két kirendeltsége tekintetében szökkenőmentesen megkezdődött a munka. Az ügyfélfogadás biztosított. Azok az önkormányzatok, ahonnan hozzák át az átadandó ügyeket, azoknak az átvétele biztosított. Itt helyben ügyfeleket tudunk normális körülmények között fogadni, iktatni tudunk, illetve megkezdődött a munka. A másik ügyintézési hely az okmányirodában, a Koch László utca 4/B földszintjén, illetve első emeletén a gyámhivatalban érhető el. Ez utóbbi január 24-től szintén a Honvéd utcai központban lesz majd megtalálható. Két kihelyezett hivatal is működik, Seregélyesen és Abán. Az ügyfélfogadás hétfőtől csütörtökig 8 és 11 óra 30, valamint 13 és 15 óra 30 között kereshető fel, míg pénteken 8 és 11 óra 30 között fogadják a Honvéd utcai törzshivatalban az ügyfeleket. Az épület akadálymentesen közelíthető meg.